Bazd meg! Nem akartam. Az rossz szökben. Rúg! Megmutat már. Itt kell már rázoltam ki. Gyere, YouTube high-tech csatornával, ezért fogok kapni 6 feliratkozatot. Fogok kapni 6 feliratkozatot, bazd meg. Nézd, kirúgom a kezéből a kamera. Arra van, te barom, akkor fizetsz a 2000 forintot ide a kezembe. Fizeti a YouTube-ra. Mi? Mert a YouTube-ra. Seggemből kiszedek. Igen? Aha. Ez jó. De akkor azt tisztelt fel, hogyha a babot lő egy gólt, akkor kap. Itt a labdát Azt is fel kell raknom. Kivágom a hülyen. Láttad? Itt a labda. Hát te hülye, hogy. Na, amit rám belebeszélem már. Amivel magam be. Figyelj, mondja egy nő a videóba, vérzik a hüvelyen. A srác leszenedik, és akkor fut tovább. Fut tovább még 5 métert. Volt az 10 is. Leszenedik, és fut tovább 10 métert. Skeleton Army. Hát a túloldalt nincsen senki a visszadő. De ott vannak a Bencék. Hol a Bence? Ott vannak a izék. A Bencét én nem látom. Ott most mellettünk. Hát. Azt talán hely fölötte. Meg is szeretném. A srácot meg is szeretszom a 7. gólját is. Az jó. Jó, de? Az jó. Az jó. Jó, ott felhosszad. Jó, oké. Jó. Jó. Az gyönyörű. Az már nem volt szép. Légy szíves, az ember. Tessék. Szedvetted az egész? Nem. Még részét sikerül. Főbe? Azért nézd, De ez ilyen volt meg. Ez ilyen, hogy nézek. Buzi Lali. Megjött a Buzi Lali. Ajánl Zsapön! Az jó! Ott van Zsap. Sopron, az jó. Az király! Az jó. Szuper! Szép! Vissza! Készíts le! Úgy! Bekészítés, figyelj hátrább. Nézd ki! Volna is fogja mondani. Gőbli. Minden stadionban. Az csúnya. Abból gól lesz. Az csúnya. Jó, mennyivel kapunk a gémeit meg? 13. Ráállít. 10 gólt rá. 10 sárga.
Pedig jó volt a rugás, hogy védés is volt. Ilyet tudnál ülni. Mutatom a labdaszedőket Ez is. nagy gól volt. Horváth Lajos. Lettem el a videót! Igen. Interjútról, interjú. Ezt rávettad? De mellé kell. Ezek így össze-vissza csúszkálnak. Nincs már fölött. Kamerában. Krisz, eléggé. Gyere hátrébb inkább, Lali. Laki, nézzél a kamerába. Lali, szerintem gyere hátrébb. Hát jaj, vagy ezt. Négy méter. Olyan 20 méterre dobják. Hagyjad már, bazd meg! Szobd meg a faszodat! Szopd már magad nyakon! Na, kapus is labdához ér! Kapus is labdához ér! Hazad el, végén. Tudod, mi lenne a világ szenzáció? Ha a Babot ugye Schwarz kijutna a világbajnokságra. De nem tud kijutni azok a világbajnokságra. Tudom. Sajnos. A klub VB-re, a klub VB-re. Arra kijuthatnak. A VB-re kijuthat simán. De a klub VB-re. Világbajnokságra is Tudva a kijuthat. klub VB. A VB-re is kijuthat simán. Hát ha csak abból állok. És semmi, és semmi, és semmi, és ne! Olyan kérdésem, mennyi az idő? Bemelt. 0740. 1, 2, 3, 18:35. 8, 30. Mama, fel is töltöm már. Döm. Ez a világ, És erős ez a világ. Jó, gyere fel, hogy egy kicsit. Köszöntöm önöket, ez a világ legjobb meccse. Erre kicsit rá kell közelíteni. Kettőhozas. Nem, most nem beszéljenek.